Ja, hogy ott kerülnöm ki. Ja, gondolom ott van az a titkos út. Azért van ide téve ez a két lóbaszás, gondolom. Eddig minden oké. Az is, meg ez is. Na hát akkor végül is csak így kitaláltam. Meg nem, akkor van még egy biztonsági mentésem. Annak az őnek gyönyörűen háttal állok, szóval... remek. Ja, már emlékszem, egyszer volt ide, be is mentem, hogy esetleg erre kéne el tovább menni. De nem erre kellett, hanem itt szépen tovább. Vagy nem. Eléggé úgy sest, hogy nem. De most már megkerültem gyönyörűen a terepet. Igen. Itt van ez az út. Ez az út van felrajzolva a térképe. Tehát erre kell mennem. Halleluja! Igaz, lehet, hogy nektek akár két videónyi tükölésbe is kerülhetett. Nekem meg kb. Ezzel egyenértékű percbe. Talán nem olyan vészes. Ja, ott van az egyik torony. Vagy talán az egy üres torony, nem tudom. Mondjuk már nem kéne nagyon magabiztosan mennem, de nem hiszem, hogy nagyon meglátnának. Már messze vagyok tőlük, eléggé. Így valahogy, így. Most kifejezetten még a égbolt is passzol. Ugye mondtam, néha elég erősen ki lehet venni a játékokból, hogy mennyire mű a skybox. Vagy éppen mikor nem. Na mindegy. Ott vannak lent nácik. Ja, persze kik lennének. Szovjetek, vagy mit tudom én. Kmerek? Na, ott egy csávó. Ki gyönyörűen áll, én meg innen kilőttem. Így. Úgy kilőttem le és esett kapásból. Ez a jelenség nekem ismerős valahonnan. És ott a riasztó. Jaj, kedvencem volt ilyenkor, gyakran kiálltam és így nézelődtem tárcsivel, meg próbáltam lődözni a csávokra ilyen messziről. Persze riasztó lett a vége. Úgyhogy nem is próbálkozok tovább. Na. Meg is van egy Mauser. Újból. Olyan régen használtam már, idézőjelben természetesen. Jaj. Már megint lenyomva hagytam ezt a szart. Jaj, akkor most vissza is kéne menni? Ó, hogy az a... Elvileg erre kéne valamire lenni a cuccosnak, de... nem igazán akaródzik megtalálni az a hely. Megtalálódni az a hely. Ja, vagy... ja, nem, az csak a kerülő útvonalat. Itt kell lemennem szépen. Talán meg se látnak. Itt kéne valahogy gondolom valamit. Erre talán? Hát egyik úgy sem mehet a trába, míg a snoopert fel nem vettem, de hát... snoopert, fia vagyok, snipert. Valami kis sikerélményem azért hagyd legyen már a rohadt életbe. Ja, gondolom erre lesz, ne most mondjuk fel a tetőre, és akkor itt. Itt már emlékszem valahogy. Szóval ezt a került kell megtennem. Azért némi időben tényleg beletek, mire erre rájöttem. Kár. Újból ide megkerültem őket, aztán volt van egy ilyen lőállás is. Úgy de fajn. Ezeket hogyan lövöm ki egyszerre? Így valahogy. Valahogy így. Ennél jobb módszert én sem tudtam volna igazán erre találni. Ó, és ott van az ejtőernyő, és akkor itt kell... Ó, itt van az ellátmány, nagyon király. Kém... ez kémkarabé, meg egy Thompson, meg némi medikit, amire most nincsen szükségem.
Ennyi, meg is szereztem ezt a nagyon fai kis mesterlövészfegyvert. Oda nézzetek mekkora. És ennek ilyen infravörös látója van, amivel zoomolni is lehet. Nagyon jó szolgálatot fog majd tenni a későbbiekben. Elvileg az arra való, hogy ezzel ki tudom lőni majd a őreket a őrtoronyból, meg a hasonló helyekről. Egy, akkor most kéne kilőnöm a embereket, vagy most mi van? Már a franc se emlékszik rá. Milyen, most beállnék ide és ezzel lőném ki őket. És semmi sziréna eddig. Wow. Ez vicces. Ja, ott van gondolom egy győr, vagy valami. Észre is vett. Ilyettében elkezdett remegni, és még át is esett a létesítményen. Hát ez elképesztő. De akkor kilőzünk őket ezzel a vacakkal. Nem olyan feltűnő. Ami mondjuk engem baromira meglep, hogy a francban lenne ez feltűnő már. Jó, hogy észrevett a izé. Hát ez meg mi? Úristen, mi történt? Mi történt volna hát egy kammal? Fura. Ilyet se észleltem még korábban. Na mindegy. Nem fog már sok problémát okozni nekem ez a emberke. Aki, nem igaz, itt mindenkinek állandóan hullamerevsége van, vagy mi van ezek? Jó, hogy meghallottak. És én megint nem mentettem. Hát ez pech. Egyiket elövöm, másikat szintén elövöm. Most kérdés, hogy a majmok meghallották-e? Nem hiszem, bár az a baloldali furkó elég érdekesen mozog. Oké, akkor most ügyesen fel kell. Jelen még oda kell mennem a mesterlövész puskáját meg a Thompsonért. Elég kár lenne ott hagyni. Na. Mondtam én, hogy annyira azért nem nehéz. Jó, hát persze most én eltököltem vele, de hogyha... Jaj ne, már megint megláttak? Nem, mert most már van mesterlövészem, úgyhogy most már simán ki tudom lőni ezt a videót, hát onnan akár még az izén keresztül is. Na. Mi az, hogy nem? Hát mi az, hogy kettő? Hát de nem lövi ki, beszarok. Oké, én hibám volt, nagyon a lombok mögül próbálkozom, biztos valami útjába állt, hát még az a fura rácsos kerítésszerű lóbaszás is. Így kell profi nyakon lőni valakit. Ezt nem fogom sokszor használni, mert nincs túl sok lészer bele. Jó, persze most még a Mauserbe sincsen, de hát... eléggé hiánycikké fog válni a játék során ez a cucc. Igen, már megint hullamerevség szokás szerint. Illetve... hát itt is van kettő csávó, ha ide bejutok innen már tök mindegy lesz, de a mesterlőszeket le kell szednem innen. Elvileg, ha valamikor! Most még nem biztos. Ahogy nézem, nincs is senki célpont, akit le kéne szedni. Na de mindegy. Most akkor ezeket leízélom innen. Ami egyébként még mindig meglepő én számomra, tehát hogy senki nem veszi észre, hogy a saját emberék le jönnek onnan. Most ez eléggé... gyanús, hogy szirénákhoz fog vezetni.
de... Na, inkább nem. Inkább visszatöltöm mégis. Így. Ő nem lőtt, én lőttem. Talán nem lesz gyanús. Na már most akkor be is prezentálom, hogyha ezt az épületet egyből letámadod, akkor itt eléggé... Ja nem, azt nem szabad lelőni. Ott fent a mesterlövész, azt kéne lelőni. Meglátott? Nem, még nem látott. Most néz körbe. Van-e ott valaki? Na. Újra töltöttem. Most ez elnyomás volt véletlenül. Eltakartam, és az R-et nyomtam. Jó, nem lehet lőni, amikor el vagyok fordulva, hogy száradjon le a pöcsöd. Az. Ó, az a fasz jót nem is vett tudomást róla. Feldkommandeur 603. Hát nem, ezt nem mondom németül. Szóval mondtam, hogy volt egy mesterlövész, ki is szedtem gyakorlatilag. Nem is látok igazán senki mást. Ami mondjuk aránylag jogosnak is mondható. Most ha azt a faszitot el tudok menni itt a úton visszafele úgy, hogy nem leszek feltűnő, akkor igazából nyert ugye is van. Igen. Eléggé sanszos. Akkor most abba a kocsiba be kéne menni. Csak miért a bígyunk en helyett? Na. Most valahogy itt vissza kéne menni. És a kocsira felszállni, vagy már a tököm sem emlékszik rá. Jaj. Ez hiba volt. Na most akkor az a tető... Jaj. Ó, milyen szépen padlót fogott, egyen meg. Ja? Csak megint riadóztattak érte. Elbújok a francba. Ide jön. Közel lövöm le, aztán még egy esély lehet arra, hogy... Ja, hogy ő elmenekül. De Isten, mit csináljak már akkor vele? Ne tűnjek fel neki. Most hát innen lövöm ki a alagútból. És még így is riasztják őket. Nem fogom még egyszer visszatölteni, az biztos. Bár lehet, hogy muszáj lesz. Muszáj. Muszáj lesz valonnan visszatöltenem megint. Csak megint nem mentettem el jókor. Hát akkor bassza meg magát a játék, kész. Nem fogom még egyszer az ötronytól kivinni. Na jó. Na jó, ahogy nézem, nincs más választásom. Szóval meg kell tennem. Muszáj lesz újra kezdenem attól a résztől. No hát akkor itt volnánk újra. Gyorsan le is csinálok egy újabb mentést ide. Egyszerűen fel nem tudom fogni, mit ronthattam el az előző alkalommal. Nem fogom még egyszer megismételni. Egyébként sincs itt katona, úgy mint az előző alkalommal. Lehet, hogy nem is erre kell menni tovább, hanem... Hát valami kocsit kell megkeresni. Ja, tudom már! Hát a kocsiban nem is itt kell felszállni, hanem valami... hanem azon a támaszponton. Valami őt nem szabad megölni, itt azt írták. Akkor be kéne lopakodni. A mesterlövészt úgyis kilőttem már. Valahol itt, ebbe az épületbe kell lepakodni. Más emberkét úgy se láttam még. Valahogy itt eldapakodok így. Így valahogy. Úgy. Ajaj, ez az ugrás lett, nem kellett volna. Ott fent nincsenek mesterlövészek, máshol pedig nem érzem magam veszélyben. Na, innen már hallom is a nácikat. Szerintem itt kellene menni. És milyen kérdés, még ide is van téve, jó igényesen egy ilyen... geranda.